Avala Eurocity vonat érkezik Belgrád, Kelebia, Kecskemét felől a harmadik Belgályra és indul tovább Hegyeshalmon át Bécs, Westbahnhofra. A vonat Hegyeshalomig Csepkelenföld, Tatabánya, Győr és Mosonmagyaróvár állomásokon áll meg. A vonatra belföldi forgalomban Intercity pót és helyi jegyváltása kötelező. Nemzetközi forgalomban helyi jegyváltható. A személykocsik számozása a vonat elején 415-ös számmal kezdődik. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Eurocity train Avala is arriving from Belgrade to platform 3. This train departs for Westbahnhof via Hegyeshalom. The train before Hegyeshalom, Kózek-Kelenföld, Tatabánya, Győr and Mosonmagyaróvár stations only. This train may only be used for domestic destinations with an intercity supplement. Seat reservations may be purchased for international destinations. Please be careful at the platform. Der Eurocity Avala aus Belgrad fährt am Bahnsteig 3 ein. Der Zug fährt nach Westbahnhof über Hegyeshalom. Der Zug hat bis Hegyeshalom nur in Kelenföld, Tatabánya, Győr und Mosonmagyaróvár halt. Für den Inlandverkehr muss ein Intercity-Zuschlag gelöst werden. Für den internationalen Verkehr kann eine Platzkarte gelöst werden. Bitte Vorsicht am Bahnsteig. Avala Eurocity vonat érkezik Belgrád, Kelebia, Kecskemét felől a harmadik Belgályra és indul tovább Hegyeshalmon át Bécs, Westbahnhofra. A vonat Hegyeshalomig Csepkelenföld, Tatabánya, Győr és Mosonmagyaróvár állomásokon áll meg. A vonatra belföldi forgalomban Intercity pót és helyi jegyváltása kötelező. Nemzetközi forgalomban helyi jegyváltható. A személykocsik számozása a vonat elején 415-ös számmal kezdődik. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Eurocity train Avala is arriving from Belgrade to platform 3. This train departs for Westbahnhof via Hegyeshalom. The train before Hegyeshalom, Kózek-Kelenföld, Tatabánya, Győr and Mosonmagyaróvár stations only. This train may only be used for domestic destinations with an intercity supplement. Személyvonat érkezik Budapest keleti pályaudvarról a második Belgályra és megállóhelyen áll meg. A vágány mellett vigyázzanak. Személyvonat érkezik Budapest keleti pályaudvarról a második Belgályra és 16 óra 14 perckor indul tovább Kelebiára. Menetrend szerint Kunszent Miklós-Trassig csak Pesterzsébet megállóhelyen áll meg. Kunszent Miklós-Trastól minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Személyvonat érkezik Budapest keleti pályaudvarról a második Belgályra és 16 óra 14 perckor indul tovább Kelebiára. Menetrend szerint Kunszent Miklós-Trassig csak Pesterzsébet megállóhelyen áll meg. Kunszent Miklós-Trastól minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak.